Videózzunk! Na meg. Ezt most A GTA. De most hova fog menni? Kikanyarodik. Nagyon laggol a játék. Na, tölkücse! Ready, go, go. Nincs küldit csinál? Ha? Mi? Küldit csinál? Jó, légy szíves. Írd be a csalást. Száva Mari! Fegyókódot. Na, simasítok akkor, Manó. Várjál, mi is a fegyókód? Na mi volt? Várjál. Te szívás, te! Már van. Már van a pisztolyod. Van pisztolyod. Noel. Nekem megvan majd. Jó, van pisztolyod még. Szépen. Ez itt. Mi van? Csapas szerint van. Maxi, de nekem pakoljatok, jó? Nézem a Noelétól. Kész van, aztán utána nézhetek. Erike meg a Maxi pakol össze, mert a Erike meg a Maxi pakolt szép. Na, nyomas itt a pózba minden. Kolyó! Vagy vegyem fel. Dzsóhár. Basszus. Elviszem a fegyót. Dobjon egy bombát. Szvár! Basszus. Tudod, a másik pakolja. Jó. Miért? Tényleg, jó létetség. Ezt ne utánozzátok! Veszélyes, nagyon-nagyon veszélyes. Sziasztok! Köszönjük. Sziasztok! Mert mondom, megpróbálok húzni a csavaron, tudod, de mondom, megnyitom, mert akkor... Most ez csak bemutató. Nem vagyunk hülyék, gyerek. A két szereplővel is Martin és Somogyi Noel nagyon hülyék. Anyád! Amúgy pornókat néznek. Videóznak és feltöltik a YouTube-ra. De! De a telefonról. Telefonról. De most ez végig hallatszik rajta. Addig játszol, még meg nem halsz. Kevin élből belelépett a vízbe. Menjünk. Na, gyere, Manó. De mi nézem? Ide, Kari. Itt akarsz aludni? Nem. Megkérdezzük. Mert a konyai főjön Jöjjön fel a szóltam földről. reggel. Ide, Gyere, csinálj. Manó. Várjál! Jöjjön fel a földről. Vigyázzatok! Belaggolt újra a játék. Nem így. Menjél már! El innen! Mikor hogy belaggolt? Most egy kicsit belaggolt. Nagyon laggos a játék. Mit keresel? Jó, szerintem ennyi elég lesz. Jobban teszitek, ha nem töltitek le. Nagyon laggos. Szerintem elég lesz. Majd összevágom a videót. Majd könnyen. Na, oké. Várjál, kilépek.